Na, mindjárt csak ezt megelőzöm, ne zavarjunk bele a kis videónkba. Így. Na, sziasztok, szép jó napot mindenkinek! Ebben a videóban egy kis túrára invitálok most titeket Horvátországba. És ugye Horvátország esetében általában mindenki a tengerparti útra, Plitvicai tavakra és hasonlókra gondol, de ezúttal lényegesen közelebb található helyszínre megyünk, ami nem más, mint a Papuk természetvédelmi terület, a Papuk-hegység. Maga a helyszín, a hegység a észak-horváti síkságból emelkedik ki a Dráva és a Száva folyók közti területen. Szlativa, Daruvár és Pozsela, igen, Pozsela, ha jól emlékszem, Pozsela városok által körbehatárolt régióban, a magyar határtól mindösszesen 65-70 km-re Dráva-Szabolcs vonalában. Egyébként állítólag tiszta időben a Villányi-hegység magasabb pontjairól látható a hegység kontúrja, hogy ezzel is szemléltesse meg kicsit a közelségét. Hát a helyszín maga a látnivalókban bővelkedik. Azoknak, akik szeretnek így a természetben bolyongani, túrázgatni, látványos tanösvények, túraútvonalak, csörgedező patakok, sűrű erdők, picrángos tavak, tömkelege, de egyébként itt található 30 méter magasságból alá zúduló Skakavác vízesés is. Na de mivel ez nem egy gyalogos, hanem egy motoros túra, ezért most mi a hegység nyugati szélén futó Attina, vagy Attyina, nem is tudom mi a neve, hogy kell ejteni, Attyina és Kamenszki városok közötti szakaszra koncentrálunk ebben a videóban. Egyébként tervben volt a hegység keleti részén futó szerpentin is, ami Kutjevó, vagy nem tudom, hogy kell szintén ejteni, Kutjevó városától fölfele északra visz valami óbetűs város felé, nem tudom. De mivel szeretném vágatlanul megmutatni ezeket a szakaszokat, így azt most így ebbe a videóban nem kerül bele a keleti rész. Így is hosszú lesz a videó, amire végig másztuk a nyugati szerpentint. Egyébként nem egyedül megyek, Tamás kollégámmal, szintén Honda. Harkányban beszéltünk meg találkozót, aztán Harkányból Dráva-Szabolcs, ami ott van egy köpésre, Dráva-Szabolcsnál át a határon, és onnan már csak 65-70 km a hegységnek a nyugati széle, onnan majd ismét fogok jelentkezni. Jó szórakozást a videóhoz, remélem élvezhető lesz a dolog, és hogyha tetszik, akkor a szokásos, jutalmazzátok kérlek egy lájkkal, illetve hát ha éreztek késztetést, akkor egy feliratkozást is megejthettek. Ingyen van, enni nem kér, én meg érzem a törődést, úgyhogy mindig. Mindig van idő pihenni, be kell lőni a technikát. 22 kilométer, de nem megyünk annyit, hanem valahol le kell kanyarodni. Na, megérkeztünk ide a Papuk
hegy aljába. Itt most elvileg felfele nekivágunk a nyugati útnak, a nyugati szakasznak. Itt van az a gyönyörű hegység. És akkor én el is halkulok. Ha van valami érdekes, akkor úgyis félreállunk, és akkor mutatom, de most átadom a hangot a motornak.
Most van az, hogy vagy elmegyünk arra lefele, és megkerüljük az egészet, egészen nagy kerülő, vagy elmegyünk erre. 8 kilométer a falu, elvileg itt az erdőn keresztül a Murváson. És egészen a hegy lábánál megyünk el, a kis falukon, a túlsó felére. Terep? Offroad? No. Úgy döntöttünk, hogy levágjuk az utat. Csak annyi szépséghibája van a dolognak, hogy azt úgy tudjuk megtenni, hogy lenyomunk egy 8 km, körülbelül 8 km-es Murvás erdei utat. Egy offroad. Ez ilyenkor irigylem az offroados, az endurosokat. Az biztos, hogyha lesz új motor, akkor az valami enduro lesz. Rohadtul mennék ilyen helyeken. Gondolkodtam azon, hogy felajánlom cserére a Wiffert valami enduroért, de valószínűleg megbánnám, úgyhogy max azt tudom elképzelni, hogy a VFR mellé egy 200-as, 300 körüli, köbcenti körüli cross-t venni, amivel lehet bohockodni ilyen helyeken, vagy valami 600-as túra endurót, Transalpot, vagy valami ilyesmit, ami kicsit jobban ki van találva erre a terepre. Itt mifelénk és otthon annyi ilyen hely van, lehetne menni. Kalandozni össze-vissza erdőbe, dimbek, dombok között. Offroad baszod, VFR-re. Sár meg minden. Jaj, gec. Pirelli Angel GT2 Offroad ra is. GPS az megszűnt. Sűrű erdők. Na jó van, nem játszunk majd meg. Ja, kövek. Azt mondják, hogy VFR-re nem lehet offroadozni. Bírja ezből. Kicsit rázos, de veszek rá az meg egy bütykös gumit, és kimegyek a határba. Egyből kibassza a hátulját. A Papuk-hegység közepén is megy át egy út, egy ilyen út, ugye Murvás, ilyen erdős, sűrű erdős részeken, azt hiszem az a leghosszabb szakasz talán, de ez végig ilyen Murvás, vízeséssel, minden szarral, úgyhogy ha enduród van, akkor érdemes meggondolni, hogy eljöttek ide, és a hegy közepén átvágtok, keresetek rá. Na, azt hiszem itt a falu. Igen, ez a... De így viszont levágtunk egy jó nagy kerülőt, vagy utat. Ez az. Na. Most elmegyünk a hegy alatt. Ott van mögöttünk a hegy. Jaj. Itt a hegy lábánál végig elmegyünk körülbelül 70 km-re a túlsó végére, a keleti végére,
és ott visszamegyünk a másik úton. És aztán vissza Dráva Szabolcs és haza.